Kicsit. Olyan, mint a kígyó. Úgy általázza magát. Bírja ennyire a nyakát kifordítani. Azért, mert úgy általázza magát, mint a kígyó. Nem érted? Egy kígyónak képzel magát egy magyar. Vadállat. Ez őszül. Oda rakom, akkor ezt meghallom. Csak ne bohóckodjatok. Ez őszül. Ez teli. Úristen. Ez vaddisznó. Ez lány. Ez egy gömény. Úristen, meghalom. Ez úgy csinál, mint a bepózolna. Mindig egy póz. A kígyó lenne. Mint egy manekén, ugye pózol. Hogy csinálják ezt? De ez nagyon Nyaktekercs. Tekercs. Tekercs. De az könnyebb, hogy tekercснyak. De mi általában magát? Ez nagyon aranyos. Ne lenyugodjon. Mintha nem akarna lefényképezni. Vagy inkább pózol, De nem érte, hogy mi így a nyakába. Mert hülye, nem bolondul. Bolond gombát evett. azért írják nyaktekercsnek. Azért írják nyaktekercsnek, mert tekergeti magának a nyakát. Tette a nyakát, és most úgy bírja most. Csendesebben. Próbáld meg ezt még egy Ez a madár nem is tudja egyenesen kinyújtani a nyakát. látod, kidúlja. Meg rendesen. Nem tud leállni. Hogy ez olyan, mint egy dinoszaurusz. Tornázik, ő mindig Szerintem ez betegség náluk. Ő mindig ezt csinálja, ezt. Nagyon jó a fejkörzésbe. Így hozzájössz. Látod, így kitegert egy Hallod? Szerintem ez madaraknál ez a legbetegebb. Ez a legbetegebb faj. És de bácsi erősen csíp. Nem. Igen, képes leharapni az ujjat. Hát, hogyha nem merti megfogni, akkor biztos leharapja. Itt nem mertem. De nem merted megfogni az egyik madart. Aztán még mindig Harap, bátor ember. Hát tényleg olyan betoi vagy, még ilyet Hát én megfogtam volna. Ez így! Vigyázz, Aurél! Nem én ijesztem. Nem aranyos. A Gábor ilyet meg. Nem tudom. Én ezt nem merem még simogatni, mert Vigyázz! Nyakörcs támadás! Jó, kifordította a nyakát. begörcsöl meg a farka. Tekercs nyak! Akkor madár. Jó puha. Igen, kitekeri a nyakát, most rögtön. Itt kemény! Ja, ez biztosan. Ja. Anya hozzá. Egyáltalán bírsz hozzá. Csak lassan gyere. Látod? Támad. Olyan! Tereljétek el Szerintem a ez így elszíníti az ellenséget. Hozzáér, és milyen? Én is a hátához. Vigyázz, veszélyes. Ő adja ki a hangot. Én azt hittem, hogy a Pista bácsi. Hát, az is adta. Jaj, de